Menjünk anyához. Gyorsan, gyerünk. Menjünk ki. Egy, kettő. Na, gyorsan. Hopp, hopp, hopp. Kettő. A másikra. Gyorsan. Úgy. Még egyet. Na, még egyet. Gyorsan. Menj oda anyához. Na, menj anyához. Gyorsan. Gyorsan menj anyához. Lép, na, lép a baba. Lép, ügyesen. Na, hol van édesanyja? Menjünk, fogjuk meg anyát. Gyorsan, fussunk. Fussunk, na. Lépjél szépen. Szépen. Nagyobbat teszel, nagyobbat. Még szép nagyot lépjél. Úgy, na. Szép nagyot. Mindjárt odaérünk anyához, na. Lépjél szép nagyot. Gyorsan. Lépjél nagyot. Gyorsan. Hoppá, cinaci. Na, hoppa, cinaci. Hoppa, cinaci. Juhú. Gyorsan, na. Hopp. Igen. Na, lépjél, gyorsan lépjél. Lépjél, papám. Zsups. Ügyes vagy, jó. Na megint. Egy. Kettő. Egy. Na, hopp. Anyához, gyorsan. Anyához, na. Kettő. Még egyet, na. Na. Mindjárt meg lesz anya. Ott vagyunk, hopp.